Sziasztok! Hát miért jó itt Floridában élni? Ez fog kiderülni a mai részben. Az élet itt Floridában sokféle lehet, attól függ, hogy az emberek hogy élnek, vidéki környezetben vagy városban. Sokan választják az idősek közül a nyugdíjas lakóparkokat, és sokan választják az őrzött lakóparkokat a biztonságuk érdekében és a közösségélmény érdekében, mint például ez itt. Mi már jártunk itt körülbelül másfél évvel ezelőtt, akkor még nem így nézett ki, ez egy teljesen új lakópark, akkor épült, most pedig már szinte az összes ház foglalt, vagy valamelyik még épül, de már kész van a legtöbb dolog itt, például a klubház, amit mindjárt megmutatunk nektek, hogy miért is olyan jó egy ilyen közösségi lakópark. Tele van ez a lakópark interaktív lehetőségekkel, például itt van mögöttem egy játszótér, amit 13 éves korig lehet használni a gyerekeknek. Hogyha itt körbenézzünk, akkor csak azt lehet látni, hogy mindenhol rend van, amint megnő a fű, jönnek a kertészek, és rendesen levágják, a növényekre is igaz ez, itt minden patika, és erre van a közös költség, hogy ha befizeted a közös költséget, akkor látod, hogy csinálnak is valamit, nem csak lenyúlják a pénzt. Ez pedig a lakóparknak a klubháza, ahova mindjárt bemegyünk, és itt van mellette egy medence. Imádják az amerikaiak ezeket a közösségi helységeket, hétvégente általában szokott lenni összejövetel, programokat szerveznek, és együtt ünnepelnek vagy buliznak. Na és neked hogy tetszik? Nekem nagyon tetszik, tök jó, hogy van itt medence, többfajta medence is van külön a gyerekeknek, és ott hátul egy ilyen játszómedence, van WC ugyanúgy, mint ahol bárhol a városba elmész, van grillezési lehetőség, van gym, gyertek nézzük meg ott hátul, hogy még mik vannak. Viszont mi nem tudunk bemenni, mert nincsen hozzá kulcsunk, ugye ez csak az itt lakóknak van, de innen be tudtok nézni, hogy hogy néz ki. A legújabb és a legmodernebb fitness eszközök vannak itt bent. És hogyha azt hittétek, hogy ezzel itt vége van a klubháznak és a közösségi helységeknek, akkor tévedtek, hiszen vannak itt grillezési lehetőségek is, illetve, nézzétek csak, van pickleball és teniszpálya is. Ez a kisebbik, ami úgy néz ki, ugyanúgy, mint egy teniszpálya, ez a pickleball pálya, ott játszanak és hátul majd mindjárt meg fogjátok látni, viszont ott a háttérben a nagy pályán, az igazi teniszpályán teniszeznek. A parkban tényleg mindenre gondoltak. Van két különálló kutyafuttató. Egyik részen a kiskutyák élvezkedhetnek, a másik részen pedig a nagykutyák. És olyan nagy ez a lakópark, hogy vannak itt a teniszpálya mellett kialakított parkolóhelyek, hiszen a parknak a másik oldaláról kocsival kell, hogy ide gyere, és leparkolsz, van itt egy nagy parkolóhely, és akkor mész gymbe, vagy mész teniszezni, picklebolozni, vagy éppen a kutyádat itt a kutyafuttatóba hozott ki, valamint, nézzétek csak meg, itt mögöttem egy postafiók jellegű postaládák vannak ide kitéve, azért postafiók jellegű, hiszen a postás nem megy házról házra, hanem csak ide bekanyarodik, beteszi a postaládádba a levelet, és már megy is tovább, te meg mikor mész a munkába, vagy jössz vissza, akkor ide kanyarodsz, és átveszed a csomagodat, vagy a leveledet. És ez nagyban megkönnyíti a postásnak a dolgát, hiszen nem kell itt a kis utcákon keresztül masíroznia, amivel időt veszít, hanem egyszerűen csak ide kanyarodik, gyorsan bedobja, akinek jött levele vagy csomagja, és már megy is tovább. És akkor ez a főépület, ez a nagy épület pedig a klubház, ahol rendezvényeket lehet tartani, összejöveteleket lehet tartani, akár hogyha itt laksz és vendégeket vársz, akkor nem a saját házadba kell, hogy bulit tartsál, hanem idejössz, kibéreled ezt a klubházat, lefoglalod egészen pontosan, és akkor jól tudjátok magatokat érezni, van biliárd, saját konyhája, saját hűtője, egy csomó asztal, fotel, szóval nagyon jól tudjátok magatokat érezni, mellette pedig itt van a medence is. És hogyha mindez nem lenne elég, amit előbb bemutatunk, akkor van még a parknak a területén két tó is, mint például ez itt mögöttem, a tavat is körbe lehet sétálni, és néha szoktak jönni ide állatok, mint például ott figyel egyet a túloldalon, ő is egy vendég szokott lenni a háznál, meg a kismadarak és papagájok. Na de mivel Florida,
Mi a helyzet az aligátorokkal? Hát ilyen lakóparkokban is sajnos előfordulnak, vagy nem sajnos, aligátorok. A nagyokat általában el szokták vinni, a kicsiket pedig itt szokták hagyni, mivel ők ártalmatlanok. Mi az, ami miatt még vonzó lehet Florida? Hát például azért, mert itt állandóan egész évben jó idő van, rengeteg sportolási lehetőség van, és nagyon természetközeli, mint ahogy most is látjátok. És nem csak ez van itt, hanem még rengeteg nemzeti park, mint például az Everglades. I don't mind waiting around forever. I know your heart's running in high gear. Ooh, but you can reach out to me whenever. I'll be here. Here I am. Megérkeztünk Szent Petersburgbe, és leparkoltunk itt, a mólóhoz közel. Museum of Fine Arts, tehát kifinomult művészet háza vagy múzeuma van itt mellettünk. Találtunk itt parkolóhelyet, $1,5 egy óra, és maximum 3 órát lehet itt parkolni. Hogyha esetleg több időt terveztek itt, akkor a Szent Petersburg vagy Szent Pete Piernél vannak ilyen parkolóházak, ahova hosszabb időre le tudtok olcsón parkolni. Igen, és most igyekszünk vissza a kocsihoz, mert bementünk rögtön WC-re, és egy mókus rászaladt a cipőmre. Kaját kért tőlem, képzeljétek el, és most megyünk vissza a kocsihoz, és adunk neki valami finomat. Visszatértünk a mókushoz, és adunk neki svájci finomságot, nézzük meg. Gyere! Gyere, cica-mica! Most én adok neki. Gyere ide a kamera felé, hogy jól lehessen téged látni. Gyere! Itt van! Ehhez ide kell jönni. Na gyere! Ne szégyenlősködj! Ahogy lefele haladtunk a mólónál, figyelmesek lettünk ilyen papagáj hangokra, és hát itt vannak fönt a fán rengetegen, szerintem több mint 30 darab fekete fejű papagáj van itt a fán. Ők itt élnek Szent Petersburgbe, de eredetileg Dél-Amerikából származnak. Hú, mennyi madár van! Vannak kismadarak, verebek, vannak varjak, és az előbb itt elhúzott egy hatalmas nagy papagájraj. Ide le lehet ülni, vannak kitéve napernyők, ott pedig feküdni is lehet. Ez a első hely, ahol látok ilyet, 30 faktoros napvédőkrém van itt, teljesen ingyen, ezt itt meg kell nyomni. Most nem kell megnyomni, de amúgy meg kell nyomni, és be tudod kenni magad. És innen már hallom a zenét, nézzük meg, hogy ki zenél ott a parton. Itt mögöttem pedig a Szent Petersburgi repülőtér van, és a leszállópálya. Azért én egyszer itt megnéznék egy landolást, vagy egy felszállást, hogy nézhet ki. Itt a píren pedig van múzeum és étterem is. Na látod, ezért ez a kedvenc államom itt, mert tele van állatokkal, nagyon természetközeli, és napsütés egész évben, kell lennél több? Igen, szeretném látni a delfint még egyszer. Látod, teljesült a kívánságot? Így teljesüljön minden kívánság. És hogyha valakinek fürdőzéshez van kedve, akkor itt a Szent Péti mólóról egyszerűen csak lemegy oda,
és a kristálytiszta vízbe, a homokos tengerparton, akarom mondani óceánparton, rögtön meg is tudja mártani a hab testét, utána pedig meg lehet mosni a lábadat, hogyha homokos lesz, és erre pedig megyünk tovább, itt van büfé is. Fantasztikus, élhető város ez is, mint Sarasota, hiszen nagyon zöld, nagyon üde és nagyon természetközeli. Kijöhettek ide ki a kutyával, tele van madarakkal, egyszerűen élvezhetitek ezt a gyönyörű időt. Megérkeztünk most már ide Tampába, és benézünk az outletba. Ez egy hatalmas nagy outlet, és most nézzük meg, hogy milyen jó kis stílusa van. Something I can never be without, yeah. I'm in your command. Thought I was a man of my own will. It's been 2 years. I'm only a shadow of the good on me now. A breeze in my ear. Cause you know I cannot say no to you. Feeling like home. Most pedig megérkeztünk a River Walkhoz, itt fogunk egy kicsit sétálni, kifizetjük gyors a parkolást, aztán indulás le a partra. Hol vagyunk? Itt, pont középen. Merre akkor? Arra fölfele, Előre, hátra? arra fölfele van a Művészeti Múzeum, meg a különböző parkok, de mi most egy picit többet szeretnénk látni, úgyhogy elindulunk délre. Fishing van, nincs kiírva, hogy no fishing, és ott áll már rögtön, aztán horgászta ki a halakat. Az autópályán. Ja, a főúton, én nem tudom hány sávos úton. Főút? A hídon ott áll, igen, és dobálja be a pecabotot. Jó van, igazad volt, ez autópálya. Amúgy itt közvetlenül a Riverwalk mellett parkoltunk le, csak apró pénzzel vagy kártyával lehet fizetni, viszont az automata el volt csesződve, úgyhogy nem fizettünk most egy fittinget se, illetve lehet még SMS-be, de nekünk meg ugye egy fix ilyen utazós SIM-kártyánk van, amit még ilyenkor mindig az út előtt szoktunk rendelni, T-mobilos, úgyhogy drukkoljatok, hogy ne csesszék meg a szánkat. Természetesen Tampa olyan nagyváros, hogy egyeteme is van, és most itt az egyetemhez tartozó parkrészen sétálunk itt végig, a kamera túloldalán pedig, nézzétek meg, ott van az egyetemnek a jelképe, egy bika. A háttérben vannak éttermek, szórakozóhelyek és hatalmas nagy jachtok, arra pedig a Tampa Bay, és most tovább megyünk ebbe az irányba. Rengetegen járnak ide lefutni, biciklizni, vagy egyszerűen csak sétálni. Van itt étterem rögtön mellettünk, egy bár, lehet menni hajós kirándulásokra, szóval nagyon sok lehetőség van itt Tampában kikapcsolódni. Mehettek ilyen lélekvesztő csónakkal, 80-ba kerül 1 óra, $80, 2 óra pedig 150, vagy hogyha féltek nagyon, akkor hajós túrára is befizethettek. Nézd meg, mennyi helyen lehet ide az épülethez felsétálni, itt és aztán ott és ott és ott hátul is, ja, és mozgólépcső is van. Ezt nem tudom, miért csinálták. Na, nem jön a villamos? Fel akarom venni a villamost. Ott a villamos! Hisz akkor ez a város, hogy mint San Franciscóban ilyen villamosok járnak itt, persze nem azért mondom azt, hogy olyan, mint San Franciscóban, mert olyan emelkedős, hiszen sík az egész állam, hanem van villamos is, és akkor mész, felhuppansz rá, és bejárod a belvárost. És ugye Amerikában itt nem az a szenzáció, hogy villamos, hanem hogy tök jó tömegközlekedés van itt a városon belül, járnak buszok, villamosok, és ez egészen pontosan Ybor Citybe tart, az óváros részébe Tampának, ahova most mi is ellátogatunk, de mi kocsival fogunk oda menni. Most pedig megérkeztünk Ybor Citybe, Tampa történelmi városrészébe, ahol csak úgy pezseg az élet, és van egy nagyon különleges hely is. Menjünk, nézzük meg, ott van! Szóval ez itt Florida legrégebbi étterme, legöregebb étterme pontosabban, amit egy kubai bevándorló alapított. 1905-ben ez még csak egy sarokkávézó volt, 60 ember fért el körülbelül,
A munka után idejöttek a munkások a szivargyárból, leültek és beszélgettek. És mára már egy több férőhelyes, közel 1700 férőhelyes helyén nőtte ki magát. Itt tipikus latin ételeket lehet megkóstolni, mint például a spanyol bablevest, a kubai szendvicset és a paellát. De nem ez az egyetlen étterem, amúgy ebben a városrészben, tele van az egész utca éttermekkel, meg szivarkészítő üzemekkel, ez arról is híres ez a városrész. És nézd meg, hogy milyen porcelán csempéből van az egész kirakva, szép díszes. Itt például egy szuvenyír shop van, lehet venni vázákat. Menjünk egy kicsit, gyertek! Yo le traigo mi son son. Anda, si es la verdad. Que yo le traigo mi son son. Sabroso. Que yo le traigo mi son son. Son, son, son. Yo le traigo mi son. Que yo le traigo mi son son. Ay, mi son para bailar, mi son para gozar. Que yo le traigo mi son son. Si yo te traigo mi rico. Látjátok? Tampero Cigars. Ez arról árulkodik, hogy itt is kézzel készített szivarokat lehet vásárolni. Az ember már Kubában érezheti magát, hiszen rengeteg helyen lehet szivart vásárolni, ez a latin hangulat, a zene, fantasztikus. Eso es, yo le traigo mi son. Son, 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 yo le traigo. Sabroso, rico, rico. Son, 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 yo le traigo. Ay, yo le traigo mi son. Son, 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 yo le traigo. Vamos a fiestar, mami. Yo le traigo mi son. Ay, yo le traigo. Kezét csókolom. Maga miatt álltunk. A pirosba, ön nyomta meg a gombot? Tegnap este még bementünk Szarazotába a városba, ettünk egy jó olasz étterembe, és felvittek minket két épületnek a tetőteraszára, köztük az egyik, a legmagasabb épület volt a belvárosban, és onnan tényleg mindent lehetett látni, rá lehetett látni a térre, meg az épületekre. Nagyon szép volt, jól éreztük magunkat, de most viszont ez a videó véget ér, úgyhogy ha tetszett, akkor nyomjatok nekünk egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb, amikor megmutatunk nektek egy kis magyar települést. Sziasztok! Until we crashed and burned. No, I wasn't the one, but I gave